Sziasztok! Ebben a videóban ismételten új recepteket fogok kipróbálni, ami legalábbis számomra újdonság, és még nem csináltam ebben a formában. Az egyik étel az egy ilyen csirkés ragu lesz, csirkecombot fogok használni, amit először bepácolok, kicsit félreteszem, amíg így feldarabolom a többi hozzávalót, rakunk bele majd répát, cukorborsót, illetve megy bele természetesen hagyma is. Köretnek eredetileg rizst gondoltam, de megláttam, hogy vannak itt fonnyat krumplik a kis kosaramban, és úgy döntöttem, hogy akkor ezt a pár szám krumplit felhasználom, hogy krumplipürét csináljak belőle, de szerintem ehhez az ételhez rizst, bulgurt, akár kuszkuszt is lehet simán csinálni. Úgyhogy én most ezt a pár szem burgonyát megcsinálom krumplipürének, és azt gondolom, hogy a csirkés részből biztos, hogy marad holnapra is, max akkor holnap rizst főzök ki hozzá. Illetve cukorborsóm is pont egy ilyen negyed zacskóval van, úgyhogy egy kicsit ez az étel ilyen maradékmentős lesz. Jelenleg ilyen kis pici cuki répáim vannak, ebből is egy picit többet vettem a múltkor, mert csináltam húslevest is, és akkor ebből egy párat felhasználok. Mindet meg fogom majd pucolni, mert azért itt van ilyenből legalább egy 8 darab, és azért mindet nem fogom belerakni, de mindegyiket megpucolom, és a többit azt meg akkor majd délután nasinak így elrákcsáljuk, vagy a következő napokban, tudjátok, ha meg is pucolok egy ilyen répát, akkor általában úgy rakom a hűtőbe, hogy vízben van, és akkor napokig gyönyörű, szép, ropogós marad. Na de a fűszerezést, meg hát úgymond a receptet természetesen a leírásban megtaláljátok, mint mindig, és a másik étel az meg egy édesség lesz, mint ahogy az előző videóban is egy sós és egy édes étel készült, és az édes étel az az intelligens krémes, ez a mákos verzió, bebepiskóta receptjét fogom ismételten használni. Már nagyon régóta rajta van a listámon, hogy el szeretném készíteni, mert igazából nagyon egyszerűnek tűnik az, hogy csak mindent össze kell keverni, és megy be a sütőbe egy órára, és utána alakul ki az, hogy ilyen réteges lesz, és hát tényleg nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy ez tényleg így történik-e, vagy nem is tudom, az ember néha nem hiszi el azt, amit az interneten lát. Na mindegy, de a lényeg, hogy mivel mákos, ezt a család nagyon szereti, úgyhogy ezt fogom elkészíteni, de majd csak ebéd után. Úgyhogy most első körben a csirkés ragura koncentrálunk, és azzal kezdjük, hogy bepácoljuk a csirkét. Kb. Ekkora darabokban hagyom meg a csirkecombot. Nekem ez most bőr nélküli, de biztos, hogy bőrössel is nagyon finom, sőt, valószínűleg finomabb is lenne, de gondoltam, most ilyet veszek. Annyit csinálok, csak hogy egy kicsit átnézem, hogy nincsenek-e rajta nem kívánatos részek, és azt levágom, mert ha bőrös lenne, akkor jól oda lehetne pirítani a kis bőr részét. Tehát majd lehet, hogy ha ez most beválik ez a recept, akkor legközelebb olyat fogok használni. Biztos, hogy amúgy csirkemellel is jó, vagy meg lehet csinálni, de a recept is azt írja, hogy azért jobb talán a csirkecomb, mert hogy szaftosabb marad a hús, és nem szárad ki annyira, hisz egy kicsit tovább fogjuk majd főzni. Ja, és csak hogy fokozzam a maradékmentést ennél az ételnél, fog kelleni hozzá alaplé, húsleves alaplém van, és azt fogom felhasználni, amit nem tudom, 2 napja csináltam húslevest kb. És pont maradt meg annyi, mert elfogyott a zöldség, a hús, amit ugye belefőztem, meg a tészta, és mondom, hát nem fagyasztom ezt a keveset le, meglátjuk, hogy valamire fel tudom-e használni. És amikor kitaláltam, hogy ez a recept legyen, akkor jutott eszembe, hogy hát van húsleves alaplém készen, úgyhogy ezt fogom felhasználni. Ezért is jó az, hogyha nekiállsz főzni, és kitalálod a heti menüt, vagy a receptet, akkor tényleg nézzél körbe a kis spájzodba, mert soha nem tudhatod, hogy mi minden bujkál. Na, 800 g csirkecomb van itt, ezt fogjuk most jól befűszerezni, és mint mondtam, amíg ez áll, és egy kicsit beszívódnak az ízek, addig fogom megpucolni a zöldségeket.
És hát miután belekerült minden fűszer, én szerintem az a legjobb megoldás arra, hogy alaposan mindenhova eljusson ez a sok finom fűszer, hogyha kézzel belemész. Igen, már az előbb is kezet mostam, de mindegy, majd akkor elmegyek megint kezet mosni, de szerintem ettől érzed a legjobban, hogy mindenhova eljutott. Jelentem, minden felaprítva, a hagyma, a répa, igen, a borsót nem kellett felaprítani, és megpucoltam a krumplikat, viszont csak akkor kezdem el főzni, hogyha már a csirkesütésen túl vagyunk, és a ragú alapot kezdem el csinálni. És most az a cél, hogy minden csirke ide belejöjjön, beleférjen, ne kelljen annyiszor sütni, de szerintem megoldjuk. Na, szorosan, de benne van minden. És igazából ezt most addig sütöm, amíg mindegyik oldalon szép fehér nem lesz. Nem baj, hogyha nem teljesen sütöm már most át. Igazából csak az kell, hogy egy kicsi pírt kapjon, mert utána úgyis majd magában a raguban fog tovább főni. És akkor most, hogy kivettük ezeket a gyönyörű kis csirkecombokat, ugyanide rakom majd a vörös hagymát, egy kicsit ledinctelem, megy rá a répa is, egy picit átmelegítem a répát, és akkor utána lisztet fogok rárakni, amitől lesz majd egy ilyen sűrű szaft, és megy majd bele a húsleves alaplé, meg még egy-két hozzávaló. Úgyhogy most, hogy ennek neki fogok állni, elkezdem a krumplihoz is a vizet melegíteni, így remélhetőleg egyszerre fog kb. Minden elkészülni. Rakunk bele egy evőkanál szójaszószt, és egy evőkanál Worcester szószt, hát kb. Egy evőkanál paradicsompüré, és akkor ezt most eldolgozzuk, és majd meglátom, hogy mennyire kezd besűrűsödni, hogy esetleg egy pici vízzel még pótoljam. Igen, szerintem majd mindjárt adok hozzá még egy kis vizet, miután úgy látom, hogy minden, amit most hozzáadtam, az semleges lett, tehát hogy eltűntek itt a kis sűrített paradicsom darabkák. Oké, és akkor most, hogy már látom, hogy kezd újra forni, vagy hát bugyogni, de természetesen a répa még nem jó, ezen a ponton rakom hozzá vissza a csirkét. És természetesen minden, ami itt van, finom csirke szósz, amit eresztett, azt is hozzá fogjuk adni. És akkor így hagyom rotyogni, hát igazából fél órát. Azt gondolom, hogy addigra a krumplipüré is el fog készülni. És igazából amikor úgy érzem, hogy készen van, akkor fogom csak a fagyasztott borsót hozzáadni, mert annak igazából csak át kell melegednie. Tehát azt nem szeretném szétfőzni. És ezt most kb. Hát nekem 9-es a max, egy 6-oson hagyom, hogy itt rotyogjon, és szerintem egy ilyen 10-15 perc múlva lesz az, hogy megkóstoljuk a szószt, hogy kell-e még fűszerezni.
Na hát nem is gondoltam volna, hogy ennyi krumplipüré lesz ebből a 6 szem kis burgonyából, de az biztos, hogy hát egyszerre nem fogjuk megenni. Hát, szerintem csodálatosan néz ki. Fantasztikus íze lett, és tényleg nem gondoltam volna, hogy ilyen fűszer kombinációkkal valami ilyesmit csináljak, úgyhogy nagyon örülök, hogy kipróbáltam. Annak meg végképp, hogy vannak itt alapanyagok, amiket felhasználtam még időben, és nem kellett esetleg kidobni, úgyhogy ilyen szempontból egy jó kis maradékmentő étel volt, vagy lett. Most megebédelünk, és akkor délután elkészítem ezt az intelligens krémest. Na hát olyan szinten ebéd után vagyunk, hogy konkrétan másnap van. Úgy alakult a délután, hogy végül nem tudtam megcsinálni a sütit, de se baj sincsen, hisz most ennek neki fogok állni, mert amúgy az összeállítás az elvileg egyszerű, csak annyi, hogy egy órát van a sütőben, tehát ilyen szempontból hosszadalmas sütemény, de tényleg nagyon izgatott vagyok, hogy össze fog-e jönni ez, hogy ezek a különböző rétegek így kialakulnak. Ha nem jön össze, akkor ez semmiképpen nem Bebének a hibája, az csak az én bénaságom. A videójához a link az ott van a leírásban, innentől kezdve már így arányokat, meg hasonlót nem mondanék, tehát mindenképpen nézzétek meg a videóját, hogyha úgy döntötök, hogy tetszett a sütemény, és hogy még nekem is összejött esetleg ezek a rétegek. Már ide készítettem mindent, így kiméregettem a dolgokat, ilyet amúgy ritkán szoktam csinálni videózás előtt, általában így videózás közben van, hogy méregetem a dolgokat, de most úgy éreztem, hogy legyen itt minden egyszerre, hogy amikor így összeállítom, akkor már ne kelljen még várni, hogy valamit kimérjek, úgyhogy ezért inkább most ide van készítve minden, annyi, hogy még a vajat majd megolvasztom, meg a tojásokat szétválogatom, és akkor neki is láthatunk. De mielőtt belekezdünk a sütésbe, szeretném veletek megosztani azt a jó hírt, hogy van egy együttműködésem a 180 fok Celsius weboldallal, ahol különbözőféle konyhai kiegészítőket lehet vásárolni. Ami jó hír számotokra, hogyha esetleg innen szeretnétek vásárolni, akkor most van egy 6000 forintos kuponkód a számotokra. Lent a link a leírásban, ahonnan el tudjátok érni a weboldalt, illetve a kuponkódom konyhakalandok. És ezáltal, mielőtt a vásárlás gombra kattintotok, mindenképpen írjátok be a kuponkódot, és akkor kaptok 6000 forint kedvezményt. Remélem, hogy találtok magatoknak valami szépet és hasznosat, úgyhogy jó böngészést, vásárlást kívánok nektek, és innen is köszönöm a 180 fok Celsiusnak a támogatást, úgyhogy mehet tovább a videó. Tojások szétválasztva, itt van a sárgája, és itt van a nagy masinában a fehérje egy csipet sóval, ez itt fog dolgozni, én meg a tojássárgáját fogom felverni cukorral, amíg ilyen szép, világos, sárga, krémes állagú nem lesz, és akkor fokozatosan adjuk hozzá a többi hozzávalót. A fehérje is elkészült, közben itt minden alapanyagot elkezdtem összeönteni és összekeverni. Cukor, tojássárgája, vaníliás cukor, tej, liszt, mák, citromnak a reszelt héja, azt hiszem hirtelen ennyi, meg a vaj, ja igen, az olvasztott vaj, és akkor még a maradék tejet is beleöntöm, és utána megy hozzá a tojás fehérje. Már most úgy érzem, és ez a legnagyobb problémám ilyen süti receptekkel, amiket még nem ismerek, hogy mekkora mennyiség lesz, hogy elvileg a recept azt írja, hogy egy 22x25-ös tepsibe rakjam. Na már most ez egy hatalmas massza már így is, és akkor, hogyha még belerakom a fehérjét, ez gigantikus lesz,
És csak hogy viszonyításképpen ez egy 24x24-es tepsi. De úgy érzem, hogy ebbe ez kevés lesz ez a tepsi ehhez a masszához. Most tisztában vagyok vele, hogy ez nem fog hatalmasat kelni, de nem tudom, hogy ebbe öntsem-e bele, mert a másik tepsim, ami van, ez ugye nagyobb. És kb. Ez a kettőm van, ami közül tudok választani, és csak viszonyításképpen, hogy mennyivel nagyobb ez a tepsi. Na mindegy, most meglátom majd, hogyha átöntöm még a fehérjét is ide, hogy ez mennyi massza lesz. Aztán majd kitalálom, hogy végül mi legyen, mert a Bebe is azt mondta, hogy fontos, hogy a méret az jó legyen a tepsinél. Lehet, hogy majd tényleg be kell szerezzek egy ilyen téglalap alakút, nem tudom. Kicsit bizonytalan vagyok, de hát ez is a része annak, amikor az ember új dolgokat próbál ki, hogy egyszer ki kell próbálni, hogy mibe lesz jó, és akkor max legközelebb már tudom, hogy a kisebb vagy a nagyobb kellett volna. Na mindegy, most akkor szépen fokozatosan belerakjuk a fehérjét, és akkor meglátjuk, hogy melyik tepsi mellett döntök. De azért mondjátok meg, hogy remélem, hogy nem csak én vagyok ezzel így, hogy első recept kipróbálásnál ennyire bizonytalan vagyok, vagy én vagyok mindig úgy vele, hogy soha nincsen a megfelelő méretű tepsi egy adott sütihez. Mert persze, amiket már ismerek, sütemények, amiket gyakran csinálok, azokat már tudom, hogy melyikbe rakom, meg ezért is jók a videók, amiket készítek, hogy emlékeztetnek arra, hogy ja igen, ehhez a sütihez ez a recept kell, vagy bocsánat, ez a tepsi kell. Na mindegy, most úgy döntöttem, miközben itt ezt óvatosan belekeverem, a kisebbig berakjuk, mert inkább legyen magasabb, mint hogy nagyon lapos, és akkor nem jönnek át a rétegek. Meg elvileg ez a 24x24-es, ez hát most akkor nagyjából az a 22x25-ös, amit a Bebe mondott, hogy azt kellene használni. Most nem tudom, mondtam már, hogy közben a sütőt bekapcsoltam 160 fokra, fogalmam sincs, szóval a lényeg, hogy az is melegszik. Na igen, és akkor na jó nehéz, és akkor itt van a kis massza. Ez egy jó híg massza, elvileg ettől nem kell megijedni, és akkor majd ez teszi a kis dolgát a sütőben egy órán keresztül. Amikor így tepsibe rakok sütőpapírt, akkor én mindig használok ilyen kis csiptetőt, ami úgy ott tartja addig, amíg belegyömöszölöm, és akkor persze mielőtt sütöm, leveszem róla, de ez nekem egy nagy segítség, ezt is egy videóban láttam egyszer, hogy valaki így csinálta, és hát tényleg mennyire zseni már, hogy nem kell attól félni, hogy amikor ide beleöntöm a masszát, akkor így elcsúszik minden. Oké. Kényelmesen belefért. Mert persze, hogyha rendes piskótát csinálnék, akkor egyáltalán nem raknám így tele ezt a tortaformát, mert az még kelni fog. De elvileg ez már nem fog. És most látjátok, hogy jól tele van, úgyhogy most levágom itt a felesleges papírt, és ránézek a sütőre, és a sütő fel is melegedett, úgyhogy nagyon jól időzítettünk. Igazából csak azért vágom le a papírt, hogy ne égjen oda. Na, hát és akkor én most várni fogok itt egy órát, nektek meg egy fél pillanat alatt el is készül a süti. Gyönyörű lett a teteje, nagyon szép, egységesen barnult meg, de természetesen most ismételten várnom kell addig, amíg kihűl, ami hát legalább megint egy óra, és csak azután fogom kiszedni a formából, és meg tudjuk nézni, hogy milyen is lett a belseje. Illatra nagyon jó. Most, hogyha nem is lett tökéletes rétegezés a belseje, az sem baj, hogyha finom és meg lehet enni, úgyhogy most én várok ismételten, de nektek mindjárt érkezem. Na, elérkezett az igazság pillanata, hogy milyen is lett belülről. Megpróbálom óvatosan leszedni. Szuper. Egész jól jön a papír. Hát ott egy kicsit
megbontja, ahol gyűröttebb volt, de egyelőre oké. Hát rég izgultam már ennyire, de hát akkor lássuk, hogy megtörtént-e a csoda. Nem tudom, mekkorát vágjak. Vágunk egy ekkorát. Úgyis egy ilyen kis kockákra kell vágni elvileg. Jaj, nézzétek! Hát halljátok? Nem értem a kémiai reakciókat, de csodálatos lett. Amúgy nagyon meg vagyok lepődve. Nem gondoltam volna, hogy ez fog történni tényleg. Majd esküszöm, utána nézek annak, hogy mi az oka, hogy így 1, 2, 3, 4 réteg lesz, mert alul van egy ilyen, hát picit vastagabb rész, és akkor utána jön ez a puding, akkor utána egy ilyen sűrűbb mák, és akkor felül meg ilyen mákos piskóta. Nem igazán értem, hogy ez hogyan jön létre, de létrejött, úgyhogy én borzasztó boldog vagyok, és hogyha ezek után még jó is az íze, akkor ez egy csodálatos kis sütemény, hát tényleg nagyon mutatós. Vágok fel még pár darabot, és akkor megkóstoljuk. Hát azt gondolom, hogy azt nem vitathatja senki, hogy csodálatosak lettek, de milyen is lett úgy igazából. Tényleg érdekes az, hogy ez az alsó rész, ez olyan, mintha ilyen puding lenne. Nagyon finom. Az az érdekes, hogy tényleg, ha most csak egy sima mákos piskótát csináltam volna, az azért tud száraz lenni, de ennek az alsó puding résznek köszönhetően ez egy tényleg finom, zamatos mákos piskóta, igazából ennek tudom mondani úgy igazából, úgyhogy nagyon boldog vagyok, hogy ez így elsőre sikerült, és hogy tényleg ezek a rétegek így kialakultak. Remélem, hogy ezzel kedvet kaptatok ti is, hogy esetleg elkészítsétek, vagy írjátok meg kommentben, hogyha ti már ilyet csináltatok esetleg régebben, kíváncsi vagyok nagyon. Remélem, hogy tetszett ez a videó, és hogy esetleg ismételten kedvet adtam másoknak is ahhoz, hogy próbáljunk ki új recepteket, amiket már nagyon régen elmentettünk a telefonunkon, vagy bárhol máshol. Na de a lényeg, hogy ez lettem volna én mára. Köszönöm, hogy eddig itt voltatok. Ha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!